Jöhet egy kicsi kémia? Lapozzunk tovább a 7-es kémia tankönyvben. Ugye az előző részben volt szó a molekulákról, amik ugye 2 vagy több atomból felépülő elektromosan semleges kémiai részecskék. Most pedig nézzük meg, hogy milyen elemek jönnek létre a molekulákból. Kezdjük ezekkel. Hidrogén, klór, oxigén, kén és jód. A hidrogén és az oxigén is színtelen, szagtalan gáz. Hidrogéngáz fog keletkezni, ha a kémcsőben lévő cinkszemcsékre híg sósavat öntünk. Ha oda tartunk egy égő gyufát, akkor pukkanó hang kíséretében vízzé ég el. Ízlegessük ezt a mondatot, vízzé ég el. Menő mi? Na nézzük meg, mit kell még tudni a hidrogénről. Vízben nem oldódik, hiába öntenéd bele egy pohár vízbe, kibuborékolna belőle. A hidrogén sűrűsége kisebb, mint a levegőé, tehát a levegőben felfelé száll. Éghető, erről ugye volt már szó, hogy pukkanó hangot ad, ha meggyújtjuk, vízzé ég el, mivel a levegőben lévő oxigén plusz a hidrogén egyenlő H2O, ami a víz. A hidrogén szobahőmérsékleten gáz halmazállapotú, de ha lehűtjük -252,7 fokra, akkor cseppfolyóssá válik. Most pedig vizsgáljuk meg, milyen dolgokat lehet elmondani egy esetleges feleléskor a klórról. Klórgázt szintén tudunk sósav segítségével előállítani, mint a hidrogénnél, csak amíg a hidrogén esetében cinkszemcsékre öntöttük, a klórgázhoz káliumpermanganát fog kelleni. Ekkor klórgáz keletkezik, ami sárgás-zöld színű, szúrós szagú, mérgező gáz. Gyakorlati szempontból a legfontosabb halogénelem, mivel például klórt használnak az ivóvíz fertőtlenítésére is, de a szövetek fehérítéséhez is. Amit még el lehet mondani a klórgázról, hogy a levegőnél nagyobb sűrűségű, vízben gyengén oldódik, és nagyon reakcióképes elem. A következő elemünk az oxigén. Az imént a klórgáz készítéséhez használtunk káliumpermanganátot, ehhez a kísérlethez is ez fog kelleni, csak most nem sósavval reagáltatjuk, hanem a kémcsőben lévő káliumpermanganátot erős lángon felmelegítjük, és ekkor, ha beletartunk a kémcsőbe egy parázsló gyújtópálcát, az lángra fog lobbanni, mivel oxigéngáz szabadul fel. Az oxigén ugyanúgy, mint a hidrogén színtelen szagtalan gáz, viszont az oxigén nem éghető, csak az égést táplálja. Elmondható még az oxigénről, hogy a levegőnél valamivel nagyobb a sűrűsége, és hogy a vízben gyengén oldódik. A következő elem, amit most megvizsgálunk, az a kén. Ként akár a természetben is találhatunk vulkáni vidékeken, sárga színű, szilárd halmazállapotú anyag. Vízzel hiába próbálnánk elkeverni, nem oldódik, viszont ha elkezdjük melegíteni, könnyen megolvad, és hígon folyó kénolvadék lesz belőle. Elmondható még a kénről, hogy éghető, és az égése során mérgező hatású, környezetszennyező kén-dioxiddá alakul. Nézzük meg, a jódnak milyen tulajdonságai vannak. Lilás-szürke, szilárd halmazállapotú anyag, már szobahőmérsékleten is könnyen szublimál, azaz folyékony halmazállapot kihagyásával, szilárdból egyből gázhalmazállapotú lesz. Vízben nem oldódik, de benzinben és alkoholban jól oldódik, az alkoholos oldatát fertőtlenítésre használjuk. A következő részben megnézzünk néhány vegyületet. Itt is egy újabb táblázat, amiben összegezve vannak, mikről lesz szó. Az első vegyületünk a víz lesz, utána a hidrogénklorid, azután az ammónia, a metán, és végül a széndioxid. Egy előző videóban beszéltem már arról, hogy mik azok a vegyületmolekulák. Ugye ezek a többféle atomból felépülő molekulák. A vízmolekulát például oxigén és hidrogén atom alkotja, tehát vegyületmolekula. A víz színtelen, szagtalan vegyület, szobahőmérsékleten folyékony halmazállapotú, a földi élet feltétele. A víz olvadáspontja 0 Celsius fok, forráspontja 100 Celsius fok, a Celsius hőmérsékleti skálájának is ez a két alappontja. A víz a leggyakoribb oldószer, oldja például az ammóniát, etilalkoholt és a konyhasót is. A következő vegyületünk a hidrogénklorid. Ez az összegképlete, ez pedig a szerkezeti képlete. A hidrogénklorid színtelen gáz, mint a táblázatban szereplő összes vegyület, de ennek szúrós a szaga.
Ez is az ammónia a két szúrós szagú, a többi szagtalan lesz. Mivel gáz, tudjuk viszonyítani a levegőhöz a sűrűségét, kettőnek nagyobb a hidrogénkloridnak és a széndioxidnak. És a táblázatban szereplő másik két gáznak kisebb a sűrűsége, mint a levegői, ez az ammónia és a metán. Amit még tudunk vizsgálni ezeknél a vegyületeknél, hogy oldódik-e vízben. A hidrogénklorid és az ammónia jól oldódik, a metán nem oldódik, a széndioxid pedig rosszul oldódik. Egyéb infók. A hidrogénklorid és az ammónia mérgező, a metán pedig éghető. A hidrogénklorid vízes oldata a sósav. Háztartási sósavat szoktak használni vízkőoldásra és rozsda maratására is, de nagyon óvatosan alkalmazzuk, mert erősen maró hatású vegyszer, és ahogy az oldatból elillan a hidrogénklorid gáz, veszélyes lehet belélegezni, vagy hogyha szembe kerül. A következő vegyületünk az ammónia, itt az összeg és a szerkezeti képlete, szintén mérgező gáz, a vízes oldata a szalmiákszesz. Szintén előfordul háztartásokban, úgy, mint a hidrogénklorid oldata a sósav. A szalmiákszesszel a fakó textíliákat kezelik, mert visszaadja a ruhák élénk színét. A WC-kben is megtalálható az ammónia, mivel a vizelet bomlása során felszabadul, illetve a műtrágya gyártásához is használják. Folytassuk tovább a vegyületek ismertetését. Itt a metán összegképlete, CH4, és így néz ki a szerkezeti képlete. Sok háztartásban megtalálható a metángáz, hiszen sütés-főzéshez is használjuk, illetve télen fűtésre, mivel metán tartalmaz a földgáz legnagyobb részben. A metán színtelen szagtalan gáz, csak azért érezzük gázszivárgáskor a büdös kénes szagot, mert mesterségesen hozzákevernek a földgázhoz egy jellegzetes szagot, hogy megérezzük, ha esetleg gázszivárgás van az otthonunkban. A széndioxidról már volt szó egy korábbi videóban, CO2 az összegképlete, ez pedig a szerkezeti képlete. Ott van mindenhol, a levegőben kis mennyiségben, vagy ha elégetünk valami széntartalmú anyagot, akkor nagyobb mennyiségben. Ha valamilyen szénsavas üdítőt iszunk, vagy ha koncertre megyünk, ez a száraz jég, amit ugye úgy állítanak elő, hogy -80 Celsius fokra lehűtik a széndioxidot, ahol megfagy, aztán pedig szobahőmérsékleten szublimál. Most pedig nézzük meg, hogy mi az a dipólus molekula, vagy más néven poláris molekula. Ilyen például a vízmolekula, melyben az oxigénatom felüli rész negatív, míg a hidrogénatomok felüli rész pozitív töltésű. Vannak apoláris molekulák is, ezeknél az elektronok eloszlása egyenletes, nincsenek pólusok, például apolárisak az elemmolekulák, de van néhány apoláris vegyületmolekula is. Itt egy összefoglaló táblázat arról, hogy milyen elemekről és vegyületekről volt szó ebben a részben. Kezdjük az elemekkel, nézzük meg, miben hasonlít a hidrogén, nitrogén és az oxigén. Mindhárom színtelen szagtalan gáz, és a vízben rosszul oldódnak. Aztán itt van a klór, sárgás-zöld, szúrós szagú gáz, a következő a jód, ami szobahőmérsékleten szilárd halmazállapotú lesz, lilás-szürke, enyhén szúrós szagú. A klór és a jód gyengén oldódik vízben, a kén pedig nem oldódik. A vegyületek közül kezdjük a metánnal, színtelen szagtalan gáz, vízben rosszul oldódik. A széndioxid is színtelen szagtalan gáz, de a vízben gyengén oldódik. A víz a színtelen szagtalan folyadék szobahőmérsékleten, és lásd csodát, a vízben korlátlanul oldódik. A hidrogénklorid és az ammónia is kiválóan oldódik vízben, lásd sósav és szalmiákszesz, és mindkettő színtelen szúrós szagú gáz. Hogy berögzüljön ez a sok-sok info, segíthet, ha anyagismeretkártyát készítünk, ami így néz ki, és olyan tulajdonságokat tartalmaz, mint például mi az anyag kémiai jele, hány Celsius fokon van az olvadás és forráspontja, színe, szaga, milyen az anyag halmazállapota, vízben való oldhatósága, sűrűsége, vagy hogy vezeti-e az áramot, fontosabb reakciói, előfordul-e a természetben, elő lehet állítani, mire lehet felhasználni, és hogy ennek az anyagnak van-e valamilyen egyéb tulajdonsága. Most pedig ezt a három anyagot fogjuk megismerni, gyémánt, kvarc és grafit. Ezen a keménységi skálán látható, hogy a gyémánt a legkeményebb a többi anyaghoz képest.
A nagyobb sorszámú képes karcolni a kisebbet. Sokáig a gyémántot tartották a természet legkeményebb anyagának, azonban egy-két igen ritka vegyületásvány keménysége meghaladja a gyémántét, mint például a bor és nitrogén atomokból álló wurtzit-bornitrit. A tiszta gyémánt színtelen, átlátszó, nagyjából 3500 Celsius fokon olvad, azaz magas olvadáspontú és oldhatatlan anyag. Úgy készítenek a gyémántkristályokból ékszereket, brilliánsokat, hogy gyémántporral megcsiszolják. Az ékszerkészítésre nem alkalmas gyémántokat pedig üvegvágók és fúrófejek készítésére használják. A gyémántnak ezen tulajdonságai a különleges kristály szerkezetére vezethetők vissza. A gyémánt kristályrácsában szénatomok kapcsolódnak össze erős kémiai kötésekkel, tetraideres szerkezetben. Innen is a gyémánt jelölése a szén vegyjele C és gyémánt. Azért is ilyen értékes a gyémánt, mert nagyon ritka. A legnagyobb gyémánt lelőhelyek Dél-Afrikában és Indiában vannak. A gyémánt tömegét karátban mérik, egy karát az 0,2 g. A következő kemény anyagunk a kvarc lesz. Ez a kémiai jele SiO2, azaz szilícium-dioxid. Itt látható, hogy a kvarc kristályrácsában szilícium és oxigénatomok kapcsolódnak össze tetraideres szerkezetben. A tiszta kvarc 1710 Celsius fokon olvad, azaz magas olvadáspontú, színtelen, kemény, oldhatatlan anyag. Természetben megtalálható kémiailag tiszta kvarc, a hegyi kristály. Vannak jól ismert szennyezett változatai is, például a homok, a tisztított homok amúgy az üveg alapanyaga, és vannak a szennyezett kvarc között féldrága kövek is, ilyen például az ametiszt vagy a rózsakvarc. Folytassuk tovább a grafit megismerésével. A grafit ugyanúgy, mint a gyémánt, szintén csak szénatomokból épül fel, ezért a vegyjele C és grafit. A grafit olvadáspontja még a gyémánténál is magasabb, 3727 Celsius fok, szintén oldhatatlan anyag. Ezekben a tulajdonságban viszont eltér a gyémánttól, sötét szürke színű, puha és vezeti az áramot. Itt látható a grafit szerkezete, a kristályrácsa réteges szerkezetű, a rétegekben minden szénatom 3 másik szénatomhoz kapcsolódik erős kémiai kötéssel. A szénatomok negyedik külső elektronjából egy közös elektronfelhő jön létre, a síkok között gyenge kémiai kötőerők hatnak, ami a grafit puhaságát adja. A szénatomok közötti erős kötések adják az anyag magas olvadáspontját, oldhatatlanságát és a kémiai ellenállóságát. A grafit kristályrács rétegein szabadon elmozduló elektronfelhő okozza az elektromos vezető képességét, emiatt alkalmas alapanyag az elektródák gyártására is. A fémekkel. Az elemek több mint 3/4 fém, és ezeket az anyagokat sokszor meg sem lehet különböztetni egymástól, annyira hasonlók. A fémek általában szürkék, gyakran csillogó felületűek, jól vezetik az áramot és a hőt, formázható, szilárd anyagok. Itt vannak a kivételek, nem szürke a réz és az arany. A réz vörös, az arany pedig sárga színű. A szilárdság tekintetében pedig a higany a kivétel, mivel szobahőmérsékleten nem szilárd, hanem folyékony. Itt egy táblázat, amiben néhány fém olvadáspontja található, látható, hogy vannak közöttük alacsonyabb olvadáspontúak, itt a higany, neki a legalacsonyabb az olvadáspontja, de a legtöbb fémnek csak több száz, néhányoknak több ezer Celsius fokon van az olvadáspontja. A higany amúgy mérgező, bőrön keresztül felszívódik, könnyen párolog, és a gőzei is mérgezőek, ezért sem gyártanak már higanyos lázmérőket. Most pedig következik egy kulcsszó, kristályszerkezet. A fémek hasonló kristályszerkezete az oka, hogy hasonló fizikai tulajdonságokkal rendelkeznek. Ez itt egy kulcsmondat volt, még egyszer ismételjük meg, a fémek hasonló kristályszerkezete az oka, hogy hasonló fizikai tulajdonságokkal rendelkeznek. Ez is egy nagyon fontos információ, hogy a fématomok külső elektronhéján kevés, lazán kötött elektron van. Ezek az atomokról könnyen leszakadnak, és a rács minden atomjára kiterjedő, szabadon mozgó elektronfelhőt hoznak létre. Mivel ez is kulcsmondat, ezt is megismételjük. Ígérem, aztán egy ideig nem lesz ilyen. Na szóval a fématomok külső héjáról az elektronok könnyen leszakadnak, és a rács minden atomjára kiterjedő, szabadon mozgó elektronfelhőt hoznak létre.
Ez lesz a fémes kötés. A fémes kötés elsőrendű kémiai kötés. Úgy lehet ezt az erős fémes kötést felbontani, hogy a fémet megolvasztjuk, majd az olvadékot elpárologtatjuk. Ha már megolvasztás, akkor nézzük meg, hogyan keletkeznek az ötvözetek. A fémeket nem oldja sem a víz, sem a benzin, viszont feloldódnak más fémek olvadékában, és ekkor ötvözetek keletkeznek. Az ötvözetek tulajdonságai eltérnek az eredeti fémek tulajdonságaitól, például a réz és az ón ötvözete a bronz, ami keményebb és időtállóbb anyag. Nézzük meg a fémek formázhatóságát. Vannak fémek, amik jellemzője, hogy könnyebben megmunkálhatók, mint például az arany, réz és az alumínium, és vannak, amiket nehezebben lehet formázni, mint például a vas és a cink. Van itt egy kérdés, a fém alakjának megváltoztatása során felszakad-e a fématomok közötti fémes kötés? És a válasz nem szakad fel. A rács rétegei elcsúsznak egymáson, amikor megváltoztatjuk a fém alakját, de nem szakad fel a fémes kötés. A következő táblázatunkban néhány fém sűrűségét láthatjuk. Vannak könnyű fémek, úgy mint az alumínium, nátrium és a lítium. Ezeknek 5 g/köbcentinél kisebb a sűrűsége, és az ennél nagyobb sűrűségű fémek a nehéz fémek. Beszéltük ugye, hogy a fémek vezetik a hőt és az áramot, ami azzal magyarázható, hogy feszültség hatására az elektronfelhő rendezetté válik, ezáltal biztosítja az elektromos áram vezetését. A következők, amiket most meg fogunk nézni, azok az arany, a réz, a vas és az alumínium. Kezdjük az arannyal, a vegyjele AU. Az arany nemes fém, tehát elmondható róla, hogy a közönséges savoldatokkal nem lép reakcióba, és még magas hőmérsékleten sem reagál az oxigénnel, tehát kémiailag ellenálló. Mivel a tiszta arany nagyon puha, akár a fogunk is nyomot hagy benne, a keménységének növelése érdekében legtöbbször ezüsttel vagy rézzel ötvözik. Az aranyat felhasználják az elektrotechnikában és a gyógyászatban is, de elsősorban ékszerek formájában találkozunk vele. Az aranytárgyak aranytartalmát karátban mérik, a színarany az 24 karátos, hazánkban az ékszerek többsége 14 karátos aranyból készül. A következő anyagunk a réz, vegyjele Cu, egy puha, jól megmunkálható fém, az elektromos áramot kiválóan vezeti, ezért víz, gáz és elektromos vezetékeket készítenek belőle. Az oxigénnel csak magas hőmérsékleten lép reakcióba, akkor a felületén fekete színű rézoxid képződik. A réz a sósavval nem lép reakcióba, de a rézből készült edényben nem érdemes hosszabb időn át ecetes tejsavas ételeket tartani, mert ha oxigén jelenlétében érintkeznek a fémmel, akkor azt mérgező rézvegyületek kialakítják. A vas vegyjele Fe, a fémek közül a vas és legfontosabb ötvözete az acél volt, talán a legjelentősebb az emberiség életszínvonalának az emelkedésében, a gépiparnak, a közlekedésnek és az építőiparnak köszönhetően. A vasat magas hőmérsékletre kell hevíteni, hogy könnyebben megmunkálhatóvá, kovácsolhatóvá váljon. Erre utal a mondás is, addig üsd a vasat, amíg meleg. Különleges tulajdonsága, hogy mágnesezhető. Kémiai ellenállóságát tekintve jócskán elmarad az aranytól és a réztől, remek példa erre a rozsdásodás, amikor a vas oxigénnel reagál nedves levegőn. Megtámadja a sósavíz és vízben oldódó vaskloriddá alakítja, miközben hidrogéngáz keletkezik. Nektek van olyan, hogy nem tudjátok, mibe csomagoljátok a kolbászos szendvicseteket? Ilyen viaszos vászonba, vagy folpakba, vagy esetleg alufóliába. Nézzük meg ezt az alufóliát, ami alumíniumból van, az alumínium vegyjele Al. A színére azt mondják ezüstfehér, és azért használják sok mindenre az alumíniumot, mert szemben a vassal nem rozsdásodik, kis sűrűségű és könnyen megmunkálható. Alumíniumból és az ötvözeteiből nagy mennyiségben gyártanak csomagolóanyagokat, könnyű járműkarosszériákat, ablakkereteket, redőnyöket és radiátorokat is. Nézzük meg az alumínium reakcióit, magas hőmérsékleten szikrázva alumínium-oxiddá ég el. Ha pedig savval kerül kapcsolatba, akkor hidrogénfejlődés közben vízben oldódó alumínium vegyületté alakul. Itt egy összefoglaló táblázat az imént tárgyalt 4 fémről.
A reakcióik tekintetében felhívnám a figyelmet, hogy égés után általában oxid végződésű anyagok keletkeznek, úgy mint rézoxid, vasoxid és alumíniumoxid. A vas és az alumínium reagál a sósavval, ami után vasklorid és alumíniumklorid keletkezik, plusz hidrogén. Mielőtt belekezdenénk az ionvegyületek témába, ismételjük át, hogy mik azok az ionok. A molekulákkal kapcsolatban megbeszéltük, hogy elektromosan semleges kémiai részecskék, azaz nem rendelkeznek töltéssel. Na, az ionokról ezt már nem lehet elmondani. Ez is a fogalma, töltéssel rendelkező kémiai részecske. Na és hogy lesz egy atomból ion? Úgyhogy vagy lead elektront, vagy felvesz, és ezáltal semleges töltésűből vagy pozitív, vagy negatív töltésűvé válik. Ha lead elektront, akkor pozitív töltésű lesz, ha felvesz, akkor pedig negatív töltésű lesz. Persze az atom nem jó kedvében ad le vagy vesz fel elektront, hanem valaminek a hatására. Például, ha konyhasót készítünk laboratóriumban, a nátriumot előtte felhevítjük, és aztán merítjük bele a klórgázzal telített üveghengerbe. Ekkor a két anyag fényjelenség és hőfelszabadulás közben egyesül, és létrejön a reakció terméke a nátriumklorid, azaz a konyhasó, sűrű fehér füst formájában. Itt vannak a kiindulási anyagok, nátriumatom és klóratom. A nátrium külső héjáról az egy szem elektron átvándorol a klóratom külső héjára. Ezután mindkettőnek 8 darab elektron lesz a külső héján, tehát stabil nemesgáz szerkezetű ionokká válnak. A nátrium a periódusos rendszer első főcsoportjában, a klór pedig a 7-ben található. Tehát a klórnak pont 1 darab elektronra van szüksége, a nátriumnak meg pont 1 darab elektront kellett leadnia ahhoz, hogy stabil nemesgáz szerkezetű ionokká váljanak. A nátrium atom leadta az elektronját, tehát nátrium-ion lesz belőle, ez a jelölése, és kation. A klór felvette az elektront, tehát negatív töltésű lesz, ez lesz a jelölése, belőle pedig anion lesz. Ugye a kationok a pozitív töltésű ionok, az anionok pedig a negatív töltésű ionok. Ezt onnan lehet könnyen megjegyezni, biztos mindenki ismer legalább egy katalint, egy katit, ugye milyen derűs pozitív kisugárzása van? Itt egy ábra, amely az energiaváltozást szemlélteti, beszéltük, hogy erősen exoterma nátrium és a klór reakciója fény és hő felszabadulása kíséri. Ennek az az oka, hogy a képződő pozitív és negatív töltésű ionok között kémiai kötés alakul ki. A reakció során az ellentétes töltési ionok szabályos szerkezetű kristályrácsba rendeződnek. Most pedig nézzük meg, mi történik a magnéziummal, ha meggyújtjuk. Ez a reakció is erősen exoterm, itt is megfigyelhető a fény és hő felszabadulás. Itt is van a magnézium, a második főcsoportban van, tehát 2 elektronja van a külső héjon. Az égése során az oxigénnel lép reakcióba, itt az oxigén, ő a 6. főcsoportban van, tehát 6 vegyérték elektronja van. Na, kitaláljátok, hogy mi fog történni? Na, hogy átad 2 elektront a magnéziumatom, így mind a ketten 8 elektronos nemesgáz szerkezetű ionokká válnak. A leadott és a felvett elektronok száma az ion töltésszáma, tehát így jelöljük a magnézium ionokat, így pedig az oxidionokat. Ezt a kémiai kötést ionkötésnek nevezzük, ami a kovalens kötéshez hasonlóan erős kémiai kötés. Nézzük meg a periódusos rendszert. Itt az első főcsoport, az atomjai 1 elektron leadásával képeznek stabil nemesgáz szerkezetű kationokat. A második főcsoport atomjai 2 elektron leadásával, a harmadik főcsoport fématomjai, például az alumínium, 3 elektron leadásával képeznek ionokat. Nézzük meg a 7. főcsoportot, itt 1 elektron felvételével, a 6. főcsoportban pedig 2 elektron felvételével érik el a stabil nemesgáz elektron szerkezetet. A 4. és 5. főcsoport elemei nem képeznek ionokat. Na és akkor itt vannak ezek a pozitív és negatív töltésű ionok, nézzük meg, hogy hogyan képződnek belőlük ionvegyületek. Például itt van az első főcsoportban az egyszeres pozitív töltéssel rendelkező nátrium, itt a 7. főcsoportban pedig az egyszeresen negatív töltésű klór. Amikor ők ionvegyületet képeznek, létrejön a nátriumklorid, azaz a konyhasó. Nagyon fontos, hogy a pozitív és negatív töltésű ionok olyan számarányban alkotnak ionvegyületet, hogy abban a pozitív és negatív töltések száma kiegyenlítse egymást. Ha például a nátrium a kénnel alkot ionvegyületet, akkor nátrium-szulfid keletkezik, és ez lesz a képlete. Na2S. Azért kell a nátriumból 2 darab, mert ugye egyszeresen pozitív töltésű, a kén viszont kétszeres negatív töltéssel rendelkezik, mert a 6. főcsoportban található, és így tudják a töltések száma kiegyenlíteni egymást. A kálcium-klorid példáján keresztül számítsuk ki a moláris tömeget. A kálcium a 2. főcsoportban van, tehát kétszeresen pozitív, a klór a 7. főcsoportban van, egyszeresen negatív, ezért 2 kell belőle. Tehát 1 mol kálcium-klorid tömegét úgy tudjuk kiszámolni, hogy leolvassuk a periódusos rendszerből, mennyi 1 mol kálciumatom és 2 mol klóratom relatív atomtömege.
Összeadjuk a 40,1-et és a 71-et, és megkapjuk, hogy 1 mol kálciumklorid 111,1 g. Az ionvegyületek leginkább fehér, ritkábban színes, szilárd halmazállapotú anyagok. Általában magas az olvadáspontjuk, itt látható a konyhasó példája, azaz a nátriumklorid nem olvad meg a borszeszégő lángjában. Az ionvegyületeket például a konyhasót nem lehet jól megmunkálni, mert erőhatására törik. Vízben viszont jól oldódnak. A szilárd só nem, viszont a vizes oldata vezeti az áramot, mivel az elektromos vezetés feltétele, hogy az anyagban szabadon mozgó töltéssel rendelkező részecskék legyenek. Az ionvegyületek szilárd halmazállapotában az ionok helyhez kötöttek, az oldatban viszont szabadon elmozdulhatnak. A kémiai reakciók során a kiindulási anyagok átalakulnak, kémiai kötéseik felszakadnak, és új kötések jönnek létre. A végtermékekben a kiindulási anyagok atomjai már más atomokkal létesítenek kémiai kötéseket. A kémiai reakciók végbemenetelének alapvető feltétele a reakciópartnerek részecskéinek az ütközése. De csak akkor vezet tényleges átalakuláshoz, ha a részecskék megfelelő irányból és megfelelő energiával ütköznek. Ha ez a két feltétel teljesül, akkor beszélhetünk hatásos ütközésről. Remek példa erre a gyufaszál meggyújtása. Azt is megfelelő irányból, azaz oldalirányból kell végighúzni, nem merőlegesen, és megfelelő energiával, azaz jó gyorsan kell végighúzni a dörzs felületen, hogy meggyulladjon. Jó, tehát a reakciópartnerek részecskéi sikeresen összeütköztek a megfelelő irányból, megfelelő energiával, megtörtént a reakció. Vegyünk erre egy példát, amin keresztül az elnevezéseket átvesszük. Ha a hidrogént meggyújtjuk, reakcióba lép az oxigénnel, és vízzé ég el. A kémiai reakciókat reakcióegyenletekkel írjuk le. Ennek a legegyszerűbb formája a szóegyenlet, amelyben az anyagokat nem vegyjelekkel vagy képletekkel, hanem az anyag nevének kiírásával írjuk le. Az egymással reakcióba lépő anyagokat kiindulási anyagoknak, a keletkezett anyagokat termékeknek nevezzük. Nézzük meg, mi a tömegmegmaradás törvénye. Az, amikor a kiindulási anyagok együttes tömege megegyezik a termékek együttes tömegével. Tehát, ha egy mérlegre helyezzük a kiindulási anyagokat, amelyek ott reakcióba lépnek, a mérleg végig ugyanazt a tömeget fogja mutatni, nem változik a tömeg. Itt van néhány példa egyszerű kémiai reakciókra. A hidrogén és a klór reakciójával hidrogénklorid keletkezik, és ezt így írjuk le szóegyenlettel. A víz és széndioxid reakciójával szénsavat kapunk, ez így fog kinézni. A gázcsapból kiáramló metángáz elégetésével energiát nyerünk, a reakció során széndioxid és víz keletkezik. Ezek a kiindulási anyagok, ezek pedig a termékek. A következő példánk a kén égetése, ekkor az oxigénnel reagál és kén-dioxid fog keletkezni. Ami amúgy mérgező, szúrós szagú gáz, viszont segít a borászoknak, mivel kén-dioxid gázzal pusztítják el a boros hordókban megtelepedő gombákat. Nézzük meg, hogy mi történik, ha elégetjük a szenet, szén plusz oxigén, abból lesz a széndioxid. Ez az exoterm reakció nagy mennyiségű hő termelésére használható. Egy érdekesség, hogy a gyémánt, ami a szén egyik módosulata, ugyanúgy meggyújtható és elégethető, mint a fekete kőszén. A magnézium meggyújtva a heves reakcióban vakító lánggal fehér porrá magnéziumoxiddá ég el. Itt a reakció magnézium plusz oxigén egyenlő magnéziumoxid. Végül nézzük meg a konyhasó szóegyenletét, nátrium plusz klór, és ebből lesz a nátriumklorid. Most pedig nézzük meg, hogy mi az a katalizátor. A katalizátor olyan anyag, amely megnöveli egy reakció sebességét, de a reakció végén változatlan mennyiségben és kémiai minőségben visszamarad. Például remek katalizátor a barna kőpor, amely felgyorsítja a hidrogénperoxid bomlását, létrejön a víz és az oxigén, a barna kőpor pedig változatlan mennyiségben és kémiai minőségben marad vissza. A reakció egyenletben ide írjuk a nyírra a nevét. Lehet katalizátor egy haverod is, aki segített összejönni a kiszemelt csajjal, és csak egy köszit vár, de te meg nem érted, mit kéne megköszönni, hát nélküle is összejöttetek volna. Ő meg azt mondja, jó, de mikor, 10 év múlva? A kémiai reakciókat többféle szempont szerint is lehet csoportosítani, itt van az a 3+1 szempont, ami szerint meg fogjuk nézni a reakciók típusait.
Egy reakciót amúgy többféle reaktív típusba is besorolhatunk. A legegyszerűbb, amikor a kiindulási anyagok és termékek száma alapján csoportosítunk, itt van az egyesülés és a bomlás. Aztán csoportosíthatunk a reakciót kísérő energiaváltozás alapján is, itt vannak exoterm és endoterm változások, de van olyan is, hogy gázfejlődéssel vagy csapadékképződéssel járó reakciók típusai. A plusz egy pedig a tudományos szempontból a két legfontosabb reakciótípusban a hidrogénion, azaz proton átadásával járó savbázis reakciók, ezekről a következő részben lesz szó, a másik pedig az elektron átadással járó redoxi reakciók tartoznak, de ezeket a tankönyvünk nem tárgyalja. Kezdjük az első táblázattal, nézzünk példákat az egyesülésre és a bomlásra is, de először a fogalmak. Az egyesülés olyan kémiai változás, amely során két vagy több anyagból egy új anyag keletkezik. A bomlás olyan kémiai változás, amely során egy anyagból két vagy több új anyag keletkezik. Az egyesülésre példa a hidrogén és a magnézium égése, látható, itt vannak a kiindulási anyagok, itt meg a termék, egy új anyag keletkezett. Az alumínium por és a jódpor keverékére egy csepp vizet cseppentve heves exoterm reakcióban alumíniumjodid keletkezik. És a reakcióban a víz a katalizátor szerepét tölti be, az alumínium plusz jód, alumíniumjodid. Nézzünk példát a bomlásra is, a víz elektromos áram hatására elbomlik, hidrogén és oxigén keletkezik belőle. A kálium-permanganát hevítés hatására nem olvad meg, hanem sercegni, pattogni kezd. A kémcső szájához tartott parázslógyújtó pálcra lángra lobban, és hevesen ég, ami oxigéngáz képződésére utal. Ha a kémcsőben maradt szilárd terméket vízbe szórjuk, láthatjuk, hogy egy zöld vízben jól oldódó, és egy fekete vízben oldhatatlan anyag keveréke. Amikor pedig letekerjük a szénsavas üdítő kupakját, szisszenő hangot hallunk, akkor a folyadékban oldott szénsav egy része elbomlik széndioxidra és vízre, és a gáz kiszökik a palackból. A kémiai reakciókat mindig kíséri energiaváltozás. Az exoterm reakció során a rendszer hőt ad át a környezetének, azaz hőtermelő, endoterm reakció esetén pedig hőt von el a környezetétől, azaz hőelnyelő. Az exoterm reakciók során a rendszer belső energiája csökken, a környezeté nő, az endoterm reakciók esetén ez fordított. Exoterm reakciók, például az előző táblázatban is szerepelt a hidrogén és magnézium égése és a nátrium reakciója klórral. Endoterm reakcióra példa, szintén az előző táblázatban szerepeltek a vízbontás, kálium-permanganát bomlása hő hatására, de a cukor karamellizálódása is endoterm, illetve a fotoszintézis is. Itt a reakció egyenletes széndioxid és víz, a kiindulási anyagok, és fényenergia hatására keletkezik szőlőcukor és oxigén. Bizonyos reakciók gáz képződésével vagy csapadék keletkezésével járnak. Például itt a sósav és az alumínium reakciója, létrejön az alumíniumklorid, hidrogéngáz fejlődése közben, tehát ez egy gázfejlődéssel járó reakció. És ha azt hitted, hogy a csapadék az csak az eső, vagy a hó, vagy valami ilyesmi lehet, akkor tévedtél. A kémiában csapadékoknak nevezik a vizes oldatokban keletkező, vízben rosszul oldódó szilárd anyagokat. Itt van rá egy példa, a sósav és az ezüstnitrát oldat összeöntésekor a kémcsőben fehér színű, szilárd halmazállapotú, vízben rosszul oldódó ezüstklorid válik ki. Tehát ez egy csapadékképződéssel járó reakció, és a reakcióegyenletben a csapadékokat így jelöljük aláhúzással. Mi jut eszetekbe, ha meghalljátok azt a szót, hogy égés? Égésről beszélünk, ha kigyullad alattam a 20 éves Ford Mondeóm az M3-as külső sávjában, vagy ha egy jó zabálás után elmegyek futni, hogy elégessem a kalóriákat, az is égés, mivel a megemésztett táplálékot a sejtlégzés során átalakítjuk a sejtjeinkben. De égés a fa korhadása és a rozsdásodás is, csak ezeket lassú égésnek nevezzük. Itt a definíciója is, a lassú égés olyan égési folyamat, amely a gyulladási hőmérséklet alatt következik be, és fényjelenség nem kíséri. Itt a gyors égés fogalma olyan kémiai folyamat, amelynek során az éghető anyag oxigénnel való reakciója nagymértékű hőfelszabadulással, fény és esetleg hanghatással jár. Szóval a lassú és gyors égés és égés, mivel az anyag oxigénnel reagál,
Csak a lassú égés gyulladási hőmérséklet alatt történik, és nincs fényjelenség, a gyors égésnél pedig nagymértékű hőfelszabadulást tapasztalunk, plusz fényt, esetleg hanghatást is. Van olyan, hogy tökéletes égés és tökéletlen égés. Az előbbinél az égés termékei tovább már nem éghető anyagok, a metán tökéletes égését kék színű láng és magas hőmérséklet jelzi. Ha nincs elegendő oxigén, akkor az égés tökéletlen, ekkor még tovább éghető végtermékek keletkeznek, és tökéletlen égéskor sárga a láng, mert benne az el nem égett koromszemcsék izzanak. Az égés 3 feltétele az éghető anyag, a gyulladási hőmérséklet és az oxigén. A tűzoltás során ezek közül legalább egy feltételt meg kell szüntetni. A legáltalánosabb tűzoltószer a víz, mivel elzárja az éghető anyagot a levegőtől, és emellett a hőmérsékletet is lecsökkenti. Például, ha papír gyulladt meg, vagy függöny, bútor, ilyesmi, el lehet oltani vízzel, de ha már benzin vagy étolaj gyulladt meg, azt nem lehet eloltani vízzel, mert ezek sűrűsége kisebb, mint a vízé, és a víz felszínén folytatják az égést. Ha az étolaj a serpenyőben gyulladt meg, egyszerűen csak rá kell tenni a fedőt, és elalszik a tűz. Ha pedig kiömlött a benzin, és az gyulladt meg, arra egy vastag pokrócot érdemes rádobni, hogy eloltsuk a tüzet. Amennyiben egy elektromos berendezésünk gyullad ki, először áramtalanítani kell, azaz ki kell húzni a konnektorból, és csak ezután oltjuk el a tüzet, például egy tűzoltókészülékkel. Így néz ki, tartalmazhat port, habot vagy széndioxidot, és úgy működik, hogy elzárják a tűzfészkétől az oxigént. Tűzoltáskor először is el kell távolítani róla a biztosítószeget, majd ráirányítjuk a szórófejet vagy csövet a tűz irányába, és ekkor lenyomjuk a kart. És a töltet nagy erővel kiáramlik a palackból. Amennyiben tüzet észlelünk, vagy segítséget kérünk az oltáshoz, a 105-öt kell hívni. Ez a tűzoltóság telefonszáma, és itt a 6 legfontosabb információ, ezeket jelenteni kell, például a tűz pontos helye, vagy hogy mi az, ami ég. Szóval, mint mondtam, mégis beszélek kicsit a redoxi reakciókról. Szerintem ez egy nagyon csúnya szó, meghallja a fülem és bezár, nem olyan kellemes, dallamos, mint például a karamellizáció, vagy a sublimáció. Na mindegy, hát ha megtanuljuk, hogy mit is jelent, akkor barátságosabb lesz a hangzása. Redoxi reakció, 2. elektron átmenettel járó kémiai reakció, amely során a redukció és az oxidáció egyidejűleg megy végbe. Na, ettől nem mondom, hogy beljebb vagyunk, de haladjunk sorban. Mi az a redukció? Amikor az anyag részecskéje elektront vesz fel, köznapi értelemben oxigénleadás. Az oxidáció pedig, amikor az anyag részecskéje elektront ad le, köznapi értelemben oxigénfelvétel történik. Van egy régi mese, a Leo és Fred, ez segíthet kicsit megjegyezni a fogalmakat. Az elektron leadását oxidációnak, az elektron elvételét redukciónak nevezzük. És a redoxi reakciók során egyidejűleg megy végbe mindkettő, a redukció és az oxidáció, ezek kéz a kézben járnak. Nézzünk pár példát egy csillagszóró meggyújtással, vagy ha egy rézspirált hevítünk gázlángban, nézzük meg, mi történik. A vörös réz magas hőmérsékletre hevítve fekete színű rézoxiddá alakul, a vaspor pedig szikrázva ég el. A hevítés hatására a réz és a vas reakcióba lép az oxigénnel, mindkét fém egyesül az oxigénnel, azaz oxidálódik. Az oxidálószer fogalma köznapi értelemben olyan anyag, amely oxigént ad át más anyagoknak, amúgy meg a reakció partnerét elektronleadásra készteti. Ugye itt van Leo, oxidálószer és elektron leadásra kényszeríti. Ennek az ellentéte a redukálószer, olyan anyag, amely reakció partnerét elektron felvételére készteti. Köznapi értelemben oxigént vesz fel más anyagoktól, szóval itt van Fred, F, mint elektron felvétel, és ez a redukálószer. Nézzünk erre is egy példát, itt az előző forró eloxidált réz spirál, beletartjuk egy hidrogén tartalmazó kémcsőbe, ahol a rézoxid reakcióba lép a hidrogénnel, konkrétan a hidrogén elvonja az oxigént a rézoxidból, és vízzé alakul. A fekete színű spirál ismét vörössé változik, a kémcső falán pedig folyadékcseppek jelennek meg. Az oxigén elvonását egy vegyületből ugye redukciónak nevezzük,
És itt látható a reakció, hidrogén lesz a redukálószer. A redukció és az oxidáció mindig egyidejűleg mennek végbe, kéz a kézbe járnak, és a redoxi reakciónak nevezzük. Például itt a hidrogén égésének az egyenlete, 2 hidrogén plusz oxigén vízzé ég el, a hidrogén oxidálódik, az oxigén redukálódik, ez lesz a redukálószer, az oxigén pedig értelemszerűen az oxidálószer. Amúgy nézzünk pár példát, jó oxidálószer ugye az oxigén és a klór, jó redukálószer pedig a hidrogén és a magnézium például. Itt látható a magnézium égése. A magnézium oxigén felvétellel oxidálódik, és magnézium-oxid keletkezik. És hogy mire megy ki ez az egész? Ezek a huncut kis atomok folyton csak a nemesgáz szerkezetre tudnak gondolni. A magnézium atom elektront ad át az oxigén atomnak, ugye a külső héján 2 elektron található, és ezek leadásával stabil nemesgáz szerkezetű magnézium ionná alakul. Itt van az oxigénatom, ami felveszi a 2 elektront, és ő is stabil nemesgáz szerkezetű oxidionná alakul. Itt elektron leadás történik, azaz oxidáció, itt pedig elektron felvétel történik, azaz redukció. Redoxi reakció, mivel elektronátmenettel járnak, és mindig egyidejűleg mennek végbe. Amúgy a történelem egyik leghíresebb katasztrófája is egy redoxi reakció következménye. A Hindenburg léghajót náci Németország építette utasszállítás céljából, és a léghajó közel 200 000 köbméter erősen gyúlékony hidrogénnel volt megtöltve, amikor 1937-ben egy amerikai leszállás közben kigyulladt. A léghajó perceken belül porrá égett, és 35 ember vesztette életét. Most következik a konyhasó, mint példa a redoxi reakcióra, amiben nem szerepel oxigén. Arra az esetre, ha a dolgozatban kérdés lenne, tudjátok, hogy a redoxi reakcióknak nem feltétele az oxigén. A konyhasó például úgy keletkezik, hogy a nátrium és a klór heves exoterm reakcióban nátrium-kloriddá egyesül. Itt a nátriumatom lead egy elektront, azaz oxidációval nátrium-ionná alakul. Eközben a klóratom elektron felvételével, azaz redukcióval alakul kloridionná. Tehát ez egy jó példa arra, amikor az oxigén szerepét átveszi a klór, ezért azt mondjuk, hogy a klór oxidálja a nátriumot. Most pedig kezdjünk bele egy olyan anyagrészbe, amiben az oldatok kémhatásáról lesz szó, savas, lúgos, pH érték, ilyesmi. Képzeljétek el magatok elé egy tál citromot, amit egyesével szépen kifacsartok, ott van előttetek egy pohár citromlé, és szépen lassú kortyokkal isszátok a fincsi citromlevet. Na, összefutott már a nyál a szátokban? Sok élelmiszer tartalmaz savat, a citromlé is vízben oldott savat tartalmaz, citromsavat. De például az ételeket meg ecetsavat. A tisztítószerek között például a háztartási sósav savas kémhatását a hidrogénklorid okozza, de ott a vízkőoldó is, abban foszforsav, citromsav és sósav is van. Az ilyen oldatokat összefoglaló néven savas kémhatású oldatoknak nevezzük. A savas kémhatású oldatok maróhatásúak, a bőrre kerülve bőrpírt és csípő viszkető érzést okozhatnak. Itt a definíció, az oldat kémhatása a vizes oldatok egyik jellemző tulajdonsága, amely az oldatban lévő oxónium és hidroxidionok relatív mennyisége alapján savas, semleges vagy lúgos lehet. Jó, akkor mi az az oxónium, meg hidroxidion? Erre még visszatérünk, előbb nézzünk meg pár példát a lúgos kémhatású oldatokra. Ott van például a szódabikarbóna, sokan esküsznek rá a gyomorégés ellen, mert a gyomrunkban található gyomorsavat megköti. Vagy például régen a mosásnál a zsíros szennyeződésekhez lúgos kémhatású nátrium-hidroxidot használtak, manapság is a mosószereink többsége lúgos kémhatású, de a mosószóda és a szappan is, vagy a szalmiákszesz is, amit az üvegfelületek tisztítására, vagy a rézötvezetek fényesítésére használjuk. A lúgok közös tulajdonsága, hogy tömény oldatban maró hatásúak, és a bőrünket roncsolva annak felületét síkossá teszik. Ha meg szembe kerül, az is súlyos következményekkel járhat, akár vakságot is okozhat, úgyhogy nagyon óvatosan bánjunk ezekkel az anyagokkal. Nézzük meg, hogy a savas és a lúgos kémhatás között mi ez a kis szűk rés. Itt vannak a semleges kémhatású oldatok, ilyen például a kémiailag tiszta víz és a konyhasó vagy a répacukor vizes oldata.
Ezek se nem lúgos, se nem savas kémhatású oldatok. Ahhoz, hogy számszerűsíthessük az oldatok kémhatását, pH értéket használunk. A P kicsi, a H nagy, és ez a skála 0 és 14 között értelmezi az oldatokat. Középen van a 7-es pH érték, ez a semleges, ez alatt az oldat savas, fölötte pedig lúgos kémhatású. A kis pH értékek erősen savas, míg a nagyok erősen lúgos kémhatást jeleznek. 7-hez közeli pH értékek esetén az oldat gyengén savas vagy gyengén lúgos, és akár savas, akár lúgos kémhatású oldatot hígítunk vízzel, a kémhatás semleges irányba, azaz oldat pH-ja 7 felé tolódik. Amikor kíváncsiak vagyunk egy oldat kémhatására, használhatunk különböző indikátorokat is, ilyen például a lakmuszpapír is, és úgy működnek ezek az indikátorok, hogy az oldat pH-ját meghatározott színnel, színárnyalattal jelzi. Például, ha kíváncsiak vagyunk az úszómedence vagy az akváriumvize, savas vagy lúgos vagy semleges kémhatású, ilyen indikátorokat is használhatunk. Én az első videómban említettem, hogy élelmiszermérnök vagyok, de azt még nem meséltem, hogy milyen sok pH mérést kellett elvégeznem az egyetemen, amikor a szakdolgozatomat készítettem. Egy koreai savanyúság, a kimchi termékfejlesztését vizsgáltam, hogy szobahőmérsékleten hány nap alatt termelődik benne elegendő tejsav ahhoz, hogy tartósítsa a terméket, és hogy a következő hónapokban hogy alakul a kimchi savassága a hűtőben tárolva. A savbázis reakciókat egy dán kémikus, Brønsted 1923-ban fogalmazta meg. Nézzük meg először a sav fogalmát a hidrogén-klorid reakcióján. Amikor hidrogén-klorid gázt oldunk vízben, a hidrogén-klorid molekulák hidrogéniont adnak át a vízmolekuláknak, amelyek ezt a nem kötő elektronpárjukkal kötik meg. A hidrogén-klorid molekulákból kloridionok, a vízmolekulákból pedig oxóniumionok keletkeznek, tehát azokat az anyagokat, amelyek részecskéi hidrogéniont adnak át más anyagok részecskéinek, savaknak nevezzük. Ha ammóniagázt oldunk vízben, ugyancsak hidrogénion átadás történik a két molekula között, ekkor azonban a vízmolekula ad át hidrogéniont az ammónia molekulának, amely azt a nem kötő elektronpárjával megköti. Az ammónia molekulákból ammónium-ionok, a vízmolekulákból pedig hidroxidionok keletkeznek. Ez lesz a bázis fogalma, azokat az anyagokat, amelyek részecskéi más anyagok részecskéitől hidrogéniont vesznek át, bázisoknak nevezzük. Szóval ezek lesznek a sav-bázis reakciók, mindkét reakcióban hidrogénion leadás és felvétel történik, és a két folyamat csak is kölcsönösen és egyidejűleg valósulhat meg. Itt láthatjuk, hogy a vízmolekula az első reakcióban bázisként viselkedett, mert hidrogéniont vett fel a hidrogénklorid molekulától, a második reakcióban azonban sav volt, mert hidrogéniont adott át az ammónia molekulának. Ebből a példából is látható az, hogy az anyag a reakcióban sav vagy bázis, az viszonylagos, mert a reakciópartnertől is függ. Említettem a kimchi esetében a tejsavat, nézzük meg a legismertebb savakat és bázisokat a környezetünkben. Itt a sósav molekula modellje és HCl a képlete. Ez a kénsav H2SO4, ez a salétromsav HNO3, ez a szénsav és a képlete H2CO3, ez a foszforsav modellje és H3PO4 a képlete, ez az ecetsav CH3COH a képlete. De miért kell tudni ezeket a képleteket? Hát azért, mert ahogy hígítjuk a savakat, itt látható például a szénsav H2CO3, tehát két vízmolekulával fog reagálni, és létrejön a karbonátion, és 2 oxóniumion, mivel a savak közös jellemzője, hogy vízben oldva hidrogéniont adnak át a vízmolekulának, és az oldat savas kémhatását a reakcióban keletkező oxóniumionok okozzák. Ismételjük át az oldat kémhatásának definícióját, a vizes oldatok egyik jellemző tulajdonsága, amely az oldatban lévő oxóniumion és hidroxidionok relatív mennyisége alapján savas, semleges vagy lúgos lehet. Az oxóniumion fogalma a vízmolekulából hidrogénium felvétellel keletkező kation. Savaknál itt vannak a kulcsszavak, hidrogéniont adnak át, oxóniumionok képződnek, és savas kémhatású lesz az oldat.
Nézzünk néhány példát, amikor a savak egy, mások kettő, vagy akár több hidrogéniont is képesek leadni. A szénsav kétértékű sav, két hidrogéniont adott le, itt van a foszforsav, H3PO4 plusz 3 vízmolekula, és létrejön a foszfátion és 3 oxóniumion. Tehát a foszforsav 3 értékű sav, mert 3 hidrogéniont adott le. Ez pedig az ecetsav, ezt az utolsó hidrogént fogja leadni, ez egy egyértékű sav, tehát elmondható, hogy egy sav értékűsége azt jelenti, hogy a molekulája hány hidrogénion leadására képes. Most pedig nézzük meg a bázisokat. A bázis olyan részecske, amely hidrogéniont vesz fel a savtól. Itt is 3 példát fogunk nézni. Az első a nátrium-hidroxid oldódása, mely során létrejön egy nátriumion és egy hidroxidion, tehát ez egyértékű bázis. A kálcium-hidroxid kétértékű bázis lesz, létrejön egy kálciumion és 2 hidroxidion. Itt az utolsó példánk, az ammónia. Ez egyértékű bázis lesz, vízzel való reakciója révén keletkezik egy ammóniumion és egy hidroxidion. Itt a hidroxidion fogalma a víz molekulából hidrogénion leadással keletkező anion. És nézzük meg a bázisoknál, mik lesznek a kulcsszavak. Hidrogéniont vesz fel a savtól, vízben oldva hidroxidionok képződnek, és lúgos kémhatású lesz az oldat. Itt vannak a gyenge savak, gyenge bázisok, erős savak, erős bázisok. Láthatjuk a savaknál, HHH, itt a bázisoknál, meg OH, mindegyiknél hidroxidion van. Mondjuk itt egy ammónia, NH3, na mindegy. Egyes savak, például az ecetsav molekuláiról viszonylag nehezen szakad le a hidrogénion, ezért a vizes oldatban nem az összes molekula adja le a hidrogénionját. Az ilyen savakat gyenge savaknak nevezzük. Ezzel szemben az erős savak oldatában, például a sósavban az összes sav molekula átadja a hidrogénionját a vízmolekuláknak, a reakcióban keletkező több oxóniumion savasabb kémhatást, vagyis kisebb pH-t eredményez. Nézzük meg a bázisokat. A nátrium-hidroxid erős bázis, mert vízben kiválóan oldódik, így nagy mennyiségű hidroxidiont juttat az oldatba. Ezzel szemben a gyenge bázisok még töményebb oldatban is viszonylag kevés hidroxidiont juttatnak az oldatba, mert vagy rosszabbul oldódnak vízben, vagy a molekuláik nehezebben vesznek fel hidrogéniont a vízmolekuláktól. Gyenge bázis például a magnézium-hidroxid és az ammónia. Említettem már korábban, hogy a gyomorégés ellen ajánlják a szódabikarbónát, jégvizes oldata enyhén lúgos kémhatású, ezáltal képes megkötni a felesleges gyomorsavat. De például a csalán mirigyszőrei többféle savat, például hangyasavat tartalmaznak, amelyek csaláncsípés esetén a bőrünkbe jutnak, és ha lúgos kémhatású szappanos vízzel vagy szódabikarbóna oldattal bedörzsöljük a csaláncsípés helyét, akkor enyhíthetjük a kellemetlen viszkető érzést. Ezek mind jó példák a közömbösítésre a hétköznapi életben. Most nézzük meg laboratóriumban a hidrogénkloridot, azaz sósavat, összeöntünk nátrium-hidroxiddal, és keletkezik nátriumklorid és víz. Ez is a közömbösítés definíciója, a sav és a bázis kölcsönhatásakor lejátszódó folyamat, amelynek a terméke só és víz. Általában a savakat lúgokkal, a lúgokat pedig savakkal közömbösíthetjük, és energiaváltozás szempontjából exoterm folyamat. A következő inokkal felírt egyenletből látható, hogy a közömbösítés során a savból származó oxóniumionok a bázisból származó hidroxidionokkal sav-bázis reakcióban vízmolekulákat hoznak létre. A sav maradék anionokkal és a bázis fémionjaival nem történik változás, azok továbbra is oldott állapotban maradnak, ezért az ionokkal felírt egyenletből akár ki is húzhatók. Ha a közömbösítés során kapott oldatot bepároljuk, megkapjuk a reakcióban keletkezett sót, ami fémionból vagy más kationból és savmaradék anionból álló ionvegyület. A közömbösítés során figyelembe kell venni a savak és a bázisok értékűségét is. Az egyértékű savak és bázisok 1:1 anyagmennyiség arányban reagálnak egymással, a kétértékű sav-bázis reakcióban is ugyanez az arány, viszont ha a sav kétértékű, akkor az egyértékű bázisból kétszer akkora anyagmennyiség kell a közömbösítéshez. És ez fordítva is igaz, vagyis ha egy bázis kétértékű, akkor értelemszerűen
az egyértékű savból kétszer akkora anyagmennyiség kell a közömbösítéshez. A sav-bázis reakciók végére értünk, legyen egy kicsi ismétlés, a sav-bázis reakcióknál hidrogénion átmenet történik, a redoxi reakcióknál viszont elektron átmenetet figyelhettünk meg. Most pedig nézzük meg, hogy hogyan kell megoldani a kémiai számításokat reakcióegyenlet alapján. Itt egy táblázat, amiben láthatjuk az anyagmennyiségeket, részecskeszámokat és tömegeket. Az egymás alatt szereplő mennyiségek egymással egyenértékűek, azaz 1 mol kénatom 6×10^23 kénatomnak felel meg, és ezt a periódusos rendszerből megnézzük, 32 g. Ha 1 mol ként elégetünk, az 1 mol oxigén molekulával reagál, megnézzük, az szintén 32 g, tehát 1 mol kén-dioxidot kapunk, ami 64 g. A táblázatban szereplő mennyiségeket arányosan növelhetjük és csökkenthetjük, így ha 10 molt égetünk el, akkor 640 g kén-dioxid keletkezik. Ha a dolgozatban az a kérdés, hogy hány gram víz keletkezik 80 g metán tökéletes égésekor, itt vannak a feladat megoldásának lépései. Először fel kell írni a reakcióegyenletet. CH4 meg 2O2 egyenlő CO2 meg 2H2O. Az egyenletben láthatjuk, hogy 1 mol metánból és 2 mol oxigénből lesz 1 mol széndioxid és 2 mol víz. Elővesszük a periódusos rendszert, a szén 12 g, meg 4 hidrogén, az 16 g, 1 mol metán tömege. Feladatban 80 g metánt kell elégetnünk, 80-ban a 16 az 5, tehát 5-tel kell majd mindent szorozni. 5 mol metánunk van, amihez ezek szerint 10 mol oxigén kell, és ebből fog keletkezni az égés során 5 mol széndioxid és 10 mol víz. Ugye a feladatunk a vízre kíváncsi, hogy hány gram, megnézzük a periódusos rendszerből, és megkapjuk, hogy 80 g metán égésekor 180 g víz keletkezik. A második kérdés, hogy hány mol széndioxid keletkezik 12×10^23 metán molekula tökéletes égésekor. Itt a metán molekula, ez 1 mol, azaz 6×10^23, tehát mindent 2-vel kell majd szorozni, hogy megkapjuk a 12×10^23. Ezt is megszorozzuk 2-vel, és megkapjuk, hogy 2 mol széndioxid keletkezik. Harmadik kérdés, mekkora a 3 mol metán elégetésekor keletkező termékek együttes tömege? Itt a reakcióegyenlet 1 mol metán szerepel benne, tehát 3-mal szorzunk mindent, megkapjuk, hogy 3 mol széndioxid keletkezik, és 6 mol víz. Ezek ugye a termékek. A víznek már az előbb megnéztük a tömegét, még a széndioxidnak meg kell nézni a periódusos rendszerből, ezután összeadjuk őket, és megkapjuk, hogy a keletkező termékek tömege 240 g. Az utolsó előtti kérdés, hogy hány oxigén molekulát használ el 40 g metán a tökéletes égéshez, szóval a nagy N-re, a részecske számra kíváncsi a feladat. 1 mol metán az 16 g, akkor 40 g metán az 2,5 mol, tehát 2,5-lel kell megszorozni minden tagot, 12×2,5×10^23 egyenlő, 30×10^23, ami normál alakban 3×10^24 lesz a megoldás. Jöhet az utolsó kérdés, hány gram oxigénnel reagál maradéktalanul 2,5 mol metán, és közben hány mol széndioxid keletkezik. Ugye 1 mol metán 2 mol oxigénnel reagál maradéktalanul, akkor 2,5 mol metán 5 mol oxigénnel fog maradéktalanul reagálni, ami 160 g. A széndioxidot is 2,5-lel kell megszorozni, tehát 2,5 mol széndioxid fog keletkezni. Úgy néz ki, az anyag végére értünk. Vaciláltam ezen a redoxi reakción, hogy ebben legyen-e vagy a 8-osban, szóval így alakult. Remélem tetszett a videóm, és velem tartotok 8-ban is.